Progress. Rendben. Jó estét. Örülök, hogy itt vagytok veletek. Szóval, hogy itt vagyunk együtt. Nemzetközi tagjaink számára tartjuk szerdán találkozónkat. Nagyszerű dolog, hogy megoszthatok veletek mindig új információkat, amelyeket mindenhonnan a világból szoktam összegyűjteni. Néha visszamegyek az archívumomba, ja, ma is vissza fogok menni az archívumomba. Egy csomó kutatás, és kutatási téma, amit összegyűjtöttem az elmúlt 10 nap alatt, és remélem segít kiválasztani, vagyis segít összerakni azt a témát, amiről ma beszélni fogunk. Miben végül is minden beletartozik. Hallotok engem, magyarok? Köszönöm. Nyilatkozatommal szeretném kezdeni. Köszönöm. A későbbiekben meg fogjátok érteni, hogy miért van erre mindig szükség. Az az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA ellenőrzése alá, vagy semmi egyéb szabályozó szervezet ellenőrzése alá. Nem szándéka ennek az információnak, hogy diagnosztizáljon, gyógyítson, vagy megelőzzön bármiféle betegséget. Vegyétek úgy ezt az információt, mint vélemény, kommentár, aminek jó része személyes tapasztalataimon alapul. Az alapján, hogy én látom a tudományt. Oktatási és információs célokkal osztom meg kizárólag. Az az információ, amit megosztok veletek, nem helyettesítheti semmiféle orvosi diagnózist vagy kezelést, és ne vegyétek ezt professzionális orvosi tanácsnak, vagy ne mondjatok le kezelésekről azért, amit én mondok. Ugyanakkor minden erőfeszítéssel megteszem, hogy információkat osszak meg veletek az igazsággal kapcsolatban. Most, hogy kezdjük, egy pár nappal ezelőtt kaptam egy levelet egy barátomtól, akit évek óta ismerek. Kasának is ismerőse, Kanadában él ez az ember. Azt mondta, ez egy hölgy, Ron, emlékszem, hogy mondtad nekem az egyik webináriumon egy pár évvel ezelőtt egy olyan eszközről, amit évekkel ezelőtt vettél, hát valamilyen gép. Megvan még ez neked? Azt mondtam, hogy igen. Még mindig megvan. Jó, pár éve nem használtam már, de megvan. Azt mondta, kutatást végzett ezzel kapcsolatban, és azt találta, hogy bizonyos frekvenciák képesek a rák gyógyítására. Ezt nem hallottam korábban, és különösen amiről beszélt, úgy gondolom, hogy egy korábbi témánkhoz kapcsolódik, és ez pedig a felfedezés a gombákkal kapcsolatban, és különösen a parazitákkal kapcsolatban, ami összeköttetésben áll a rákos betegségekkel. Hogyha meg tudunk ezekről a rossz fiúktól szabadulni, vagy kontroll alatt tartjuk őket, tudjuk őket tartani, akkor segíteni tud annak a rizikójától, hogy rákosok legyünk, vagy pedig ha azok vagyunk, akkor a betegségtől is meg tudunk szabadulni. Kutatásokról is beszélt, amivel találkozott,
És ezek azt mutatták, erről a RIFE technológiáról beszéltek. Egy olyan emberről volt szó, aki úgy gyógyult meg, hogy ilyen hangfrekvenciákat használt. Nem részleteiben, de azért emlékszem erre, és tudom, hogy miért tettük ezt. És ugye emlékeztek, hogy miért kell ezt a nyilatkozatot mindig megtenni. Szóval megkerestem ezt a gépet. Végig jártam a házat, emlékeztem, hogy meghoztam, vagy elhoztam ide magammal, és meg is találtam, kivettem a dobozából. Hát már jó pár éve nem használtam, újra el kell olvasnom az instrukcióját, hogy mit kell használni. Ezt még a mai nap folyamán meg fogom tenni. Így néz ki. Aha. Energy wellness. Emlékszem azokra a napokra, olyan 20-25 évvel ezelőtt. Akkor vettem. Ismertem az úriembert, ő egy kutató volt, valószínűleg a feltalálója. Beszéltem vele, és ő megosztott velem ezzel a technológiával kapcsolatban, hogy hogyan kell ezt használni, és mire jött rá. Nagyon érdekes volt. Tehát nem egy olcsó készülék, több ezer dolláros, de féláron kaptam meg annak idején. Azt mondtam, ez jó dolog lehet. Az ok, amiért elővettem, tehát ahogy beszéltünk erről, tehát annak idején azért vettem meg, mert jó áron volt, féláron. Azt mondta, hogy használjad mielőtt lelőnének, hogyha az emberek megértik, tehát hogyha megértik az emberek ennek a jelentőségét, hogy a frekvencia és a betegségek hogyan állnak egymással kapcsolatban, ez egy nagyon jelentős dolog. Itt az Egyesült Államok alkotmánya szerint nem mindenről lehet nyíltan beszélni. A rossz fiúk odakint, én úgy hívom őket, tehát nem mindent tudunk itt sem kimondani. Tehát itt a nyugati orvoslás van hatály alatt. Tehát én nem mondhatom azt, hogy a brokkoli megöli rákos sejteket. Tehát ezért mondom mindig ezt a nyilatkozatot, bár csak mondhatnám azt, amit tényleg mondani szeretnék, tehát nem tehetjük meg, mert hogyha azt tennénk, akkor ennek eredményeképpen lelőnének bennünket. Szóval ez az úriember, akitől vettem ezt a készüléket, tehát sokat beszélgettünk. Tehát ő foglalkozott ennek a terjesztésével. Mi történt az én életemben? Egy csomó alkalommal nagyon közel voltam ahhoz, tehát sok különleges dolog történt velem. Valami sikeresen felépült, tehát valamit megismertek az emberek. Tehát, hogyha megfelelő dolgot teszed, meg kell tenni a nyilatkozatot mindig. Hogyan történik ez? A Big Pharma, tehát a gyógyszeripar nagyon-nagyon erőteljesé vált. Ez egy hatalmas nagy szervezet. És ennek a hatása a kormányokra igen jelentős szintén.
akkor szükséged van pénzre, vagy az újra a választáskor? Hát akkor itt van, tessék. És akkor, tehát hogyha mi segítettünk neked a választásokat megnyerni, akkor te meg segítsél nekünk olyan törvényeket hozni, ami véd bennünket. És akkor más szervezetek, meg csoportok, hogy velük pedig ne kelhessünk versenyre. Tehát ez egy jó kis összekapcsolódás az érdekekben. És ez így megy már generációk óta. Szeretnék egy kis ösztönzést adni. Tudjátok, hogy szoktam ilyen előrejelzéseket tenni. Egy pár év múlva az a nagy rendszer, ami odakint van, a nyugati orvoslás és a Big Pharma, ez el fog tűnni. Szabadságot fogunk élvezni. Óriási technológiák jönnek, elérhetővé válnak, és ez még a mi időnkben, a mi életünkben meg fog történni. Lehet, hogy kevesebb, mint 5 év, 5 éven belül, akár jövőre. Tudom, hogy mik történnek a színfalak mögött, amik efelé az irány felé mozgatják a dolgokat. Amit szeretnék mondani nektek erről a technológiáról, tehát megint mondjuk ez az Energy Wellness. Amikor először megkaptam, olyan volt, hogy egy új játék, sokat használtam. Tehát megvolt a használati utasítása, mit lehet vele tenni, mire használható, mennyi mindenre jó. Applikációkat kaptam a barátomtól, hogy hogyan használjam, és segített nekem. Egy példát szeretnék mondani ennek az erejéről, hogy miket is látunk itt. Amikor megnézzük az indikárkot, vagy ezt a technológiát, vagy hasonló dolgokat, ezek olyan dolgok, amelyek a hanggal kapcsolatosak, azzal vannak, igen, tehát hang, energia, információ. Minden erről szól. És hogyha helyesen alkalmazzuk, akkor igen jelentős hatásokat tudunk vele elérni. A legfiatalabb, legkisebb fiam, olyan 20 év körül volt, azt mondta, apa, szeretném kipróbálni ezt. Azt mondtam, elmondtam, hogy kell használni, de azt mondtam, hogy ne használd több mint 3 percig ezen a frekvencián. Vagy a megfelelője, amit most mondhatnánk azt, hogy infoboost, ez egy formula, volt egy kód hozzá, és ez különböző frekvenciákat adott, 5, 6, 10, 12, és volt, amit lehetett több mint 3 percig használni. Ja, de egyiket sem lehetett 3 percig tovább használni. Miért? Ezek a hangfrekvenciák, amit tesznek, hogy megszakítják az életformáját annak, amit megcéloznak. Például a gombák, baktériumok, paraziták vagy vírusok a szervezetedben, amik ott vannak benned, és problémát okoznak. Hogyha a megfelelő frekvenciát választod, mondjuk parazitákra, és tudod, hogy milyen parazita az, így működik, az a frekvencia az életciklusát megszakítja ennek a parazitának. Az ok, hogy miért nem szabad 3 percnél hosszabb ideig használni, az, hogyha sok rossz fiú van benned ezek közül, akkor csomót megölsz. És miért fontos ez? Hát ez jó, nem? Jó, egy bizonyos határig. Ha túl sokat elpusztítasz,
egy olyan szituációba kerülsz, tehát ilyen, gondolom, ilyen ellentétes hatás. Meglöd rossz fiúkat, és a szervezeted megpróbálja eltávolítani az elhalt részeket, és tehát a kiválasztó szerveken igyekszik ezt eltávolítani a szervezetet. Azonban, ha ez a kiválasztó szerveid túlterhelődnek, mert túl sokat pusztítottál el ezek közül a rossz fiúk közül, akkor mi történik? Akkor a szervezeted meg fog betegíteni. Miért van ez? Figyelj csak! Itt van egy kicsi mikroorganizmus, ott van a szervezetedben, elvégzi a biológiai funkcióit, végterméket termel, és hogyha ott van milliárdnyi ezek közül, problémás lehet, azonban meg kell érteni, hogy egy kicsi végtermék, a mikotoxin vagy endotoxin, csak egy kis százaléka azoknak a toxikus, savas összetevőknek a szervezetedben, hogyha túl sokat elpusztítasz, akkor ezek a méregtelenítő folyamatban fognak részt venni. Tehát nem szabad túl sokáig használni ezt, mert akkor nem jó hatást fog kiváltani. Szóval mondtam a fiamnak, aki ott volt 20 évesen, és ebben az életkorban, sok mindent gondolnak. Szóval elkezdte használni, nem tudom, hogy baktérium, vagy mi volt. Rájöttem, hogy használta 3 percig, 10-szer. Hűha, 10-szer, tehát nagyon-nagyon sokáig használta. 10-szer tovább, mint lehetett volna. Tehát mondtam, hogy higgyél nekem, ezt így kell használni. Hát ez láthatatlan, ez nem is tudom, hogy micsoda. Hát segíthet. Nem leszek ettől beteg. Na és mi történt? Nagyon nagy leckét kapott. Ez pedig az volt, megtörtént ugyanez a visszafordulási folyamat. Másnapra ő ki se tudott kelni az ágyból. Annyira beteg volt, hogy mozdulni sem bírt. Kellett fókuszálni a szervezetében a mikrobákra, ilyen patogén elemekre, mert hogy túl sokáig használta, és akkor a kiválasztó szerveit nagyon megterhelte, nem voltak képesek ezzel mit kezdeni. Hát ez így játszani. Szóval nagyon-nagyon megtanulta ekkor, hogy hogyan működik a biológiája. És ez a technológia, amit nem lehet érezni, vagy mert energia, információ, tehát nem látható, de igenis jelentős hatással van a szervezetünkre. Szóval meg kell ennek az erejét, hogy értsük, és annak az erejét, amit nem látunk. Szóval ez is egy nagyszerű technológia. Mikor is volt ez? Olyan 25 évvel ezelőtt, vagy így valahogy. Találkoztam egy orvossal, fizikussal. Neki is volt egy technológiája, ami szerintem német volt. Interro. Akarta gyártani ez a férfi,
és használni szerette volna, hogy technikusok, orvosok használják, mert egy fenomenális dolog volt. Találkoztam vele, beszélgettünk, és az idősebbik fiamnak volt éppen egy egészségügyi kihívása, nem tudtuk, hogy mi az, de már elég régóta szenvedett tőle. Szóval pont beszélgettem ezzel a új barátommal, és megkért, hogy segítsek neki ilyen üzleti fejlődésben. Tehát ő akart segíteni a fiamnak, és akkor azt mondta, hogy hozzam már össze az egyik technikusokat a fiaddal. Hát azt nem találtam semmit nála, a nyugati orvos képviselői, de ami történt, tehát elkezdték ezt a pár percig használni ezt a technológiát rajta, 5 percig. És az alatt az 5 perc alatt pontosan meg lehetett tudni, hogy mi történik a fiam szervezetében. A fertőzése volt egy alacsony szintű, egy mikróbát találtunk, meg volt ennek a neve is, és tudtuk, hogy mi okozza a betegségét. Ez az információ a családi orvosunk számára is furcsa volt. Megkérdeztem, hogy csináljon egy labort neki, hogy megtalálja ezt a baktériumot a szervezetében. Emlékszem erre a beszélgetésre, az orvos azt mondja, miért gondoljátok, hogy ez lehet neki? Hát azt találgattam, csak gondoltam. Elment a laborba, és az eredmény egy hét múlva lett meg. Visszajött az orvos az eredménnyel, telefonon beszéltünk, összegyűlt a család, sok ember volt ott. Felvettem a telefont, ez egy orvos volt, azt mondta, Ron, honnan a fenéből tudtad, hogy a fiadnak ez a baktérium fertőzése van a szervezetében? Szóval megoldottuk a problémát akkor, és rendbe jött. Azért mondtam ezt el nektek, mert ugyanaz a technológia, amit először megtapasztaltam, ugyanaz, amit a Zytóban használunk, ugyanaz, amit használunk a limbikákban. És használható különböző applikációk, Dr. Cook ezt használja, akkor más utak vezettek ehhez, de a limbikák applikációja is tökéletes. Emlékszem erre a fizikusra, mit tudott erről? Megosztott valamit velem, honnan lehet azt tudni, honnan tudja a technológia, hogy amikor megnézzük 40 000 betegséget, és azonosítja azt az egyet ebből a könyvtárból, hatalmas volt, mindezek közül, ami az én fiamnak éppen volt. Megosztott velem valamit. Ron? Nincsen jó válaszunk. Nem egészen értjük. Hát érdekes volt. De ma mi tudjuk, már tudjuk. Mert megvan a képesség, hogy az okosabb részünkkel kapcsolatba kerüljön. Hogy kommunikáljon a tudatalatti elménkkel, a tudatalatti intelligenciánkkal, a spirituális eszenciánkkal, és ez volt az, ami találkozott ebben a gépben, és ez egy ilyen kommunikációt hozott létre, egy beszélgetést.
40 000 könyvtár, 40 000-es könyvtárból, ami betegségeket tartalmazott, tudta azonosítani azt, ami a fiamnak volt. Itt van nálunk a limbik árkban is egy ilyen. Ebből meg tudunk egy csomó mindent tanulni. Amikor a spark-scan, tehát a hangmintát adjuk, az applikáció ebben a másik technológiában nem volt ilyen hangalapú, amit Dr. Cook megalkotott, ez nagyszerű dolog, nagyon jól működik. Szóval egy hangalapú választ használ Dr. Cook, ami a szervezetünk fiziológiájának változását mutatja a hang által. És kommunikál, ezek egymással, tehát az intelligenciánk, a tudatalattunk kommunikál velünk ebben a mechanizmusban. Ezért van az, hogy a limbik árk egy nagyszerű és csodálatos eszköz. Szeretném, ha tudnátok, hogy ezzel a technológiával, például ezzel is, amit ez a fizikus ismertetett meg velem, az orvosi maffia, bárki, akinek van egy ilyen gépe, mint ez, vagy aki használja, sok végzett orvos is használja, mert annyira hatékonyak, és megtalálják, hogy mi történik egy betegnek a szervezetében, amit nem is tudnak diagnosztizálni, nem is jönnek rá. Ez a gép pedig meg tudja csinálni. De az orvosi maffia nem akar senkiről, hogy erről tudjon. Nem akarja, hogy erről tudjanak az emberek. Hogy ennek a technológiának a hatását el akarják tüntetni. Szóval látjátok, miért annyira fontos ennek a nyilatkozatnak a megtétele? És hogy miért nem beszélek én teljesen nyíltan, nem beszélhetek. Szóval itt bizonyos keretek között kell tartani a beszélgetést. Bármelyik infobúz, bármelyik energia gyógyászat hatásos lehet. Ezzel foglalkozunk. Ahogy említettem, hiszem, hogy egy pár éven belül ez mind meg fog változni, és nyíltan tudunk beszélni. Bocsánat, az a történet, amikor milyen emberek vagyunk mi, azok az emberek vagyunk, akik azt mondom, a legjobbat kívánjuk a más embereknek, ugyanakkor néha kétségbe esünk, amikor másokról van szó. Ebből az aspektusból a limbik árkkal kapcsolatban nagyon sok ember számára próbáljuk a legjobbat adni. Hát igen, bizonyos érdekeket sértünk. Mások érdekeit viszont sértjük. Ron Spence az egyik legokosabb ember, akit ismerek, nem engedi nekünk, hogy őt orvosnak hívjuk, mert hogyha ezt tesszük, akkor ez káros, nem csak Ron számára, de ez a cégnek is kárára lehet. Nem az Ausztráliába, Argentínába, Brazíliába. Tehát minden tett fontos, tehát vigyáznunk kell és védenünk kell. Magunkat. Tehát, hogyha új embereket hívtok meg, bizonyosodjatok meg arról, hogy
Tehát ne valami gyógyító módként adjátok ezt elő, vagy ront sem mondjátok doktornak, orvosnak. Ez nagyon fontos, hogy ez így legyen. Tehát pár év múlva mondhatjuk azt, amit szeretnénk, de most még sajnos nem. Figyeljünk erre oda, ez nagyon komoly. Bocsánat, a közben szóval jött. Köszönöm, Kasa. Ez pontos volt. Nem mindenki tudja felismerni azt az eszközt, amivel mi dolgozunk. Itt van például ez a gép is, amiről beszéltem. Különböző területeken használható. Ez a technológia még mindig elérhető. Nagyon fontos, hogy mit mondunk róla. Nem mondhatjuk azt, hogy mindent megold. Tehát a beszélgetés, amiről beszéltem, hogy itt a hölgy felhívta a figyelmemet, vagyis emlékeztetett erre a gépre, ami van nekem. Szeretném, ha tudnátok, hogy például az ő fókusza azon volt, hogy hogyan segíthet ez rákos betegeknek. Ezzel kapcsolatban sem tehetünk olyan kijelentéseket, hogy ez gyógyítja a rákot. Vannak új tudományok, amik megmutatják a kapcsolatot a paraziták és a gombák és a baktériumok esetében, hogy hogyan állnak kapcsolatban a rákkal. És mit tesz ez a technológia? Segít eltávolítani a kitettségét a szervezetünknek, hogy és segít eltávolítani ezeket a szervezetből. Abban a kutatásban, amit én teszek, tehát én a gyógynövényekre építem a kutatásaimat, amelyeknek ismert értékük van évek, évtizedek, évszázadok óta, abban, hogy hogyan tudnak segíteni az embereknek minimalizálni vagy eltávolítani a betegségeket a szervezetükből. Ez fel van jegyezve, tehát feljegyzett információ. És azért hivatkozok erre az információkra orvosoktól, kutatóktól, mindenhonnan a világból, hogy ez egy eszköz, amivel tudunk segíteni. A limbikárban tehát információ, energia van, de amikor az információt vesszük a fizikai gyógynövényből, és odaadjuk ezt az információt nektek a mezőtökbe, akkor sok ember azt gondolhatja, hogy ez hókusz-pókusz, vagy valami varázslás. Gondolhatják, hogy ez nem csinál semmit. Aztán másnap lesz egy tüneteket fognak megtapasztalni. Tehát az orvostudomány nem mindig találja meg az okokat, aztán lehet, hogy valaki 5 percig használja ezt a technológiát, aztán pontosan megtalálja, hogy mi a probléma, azt a típusú baktériumot, és látja, hogy mivel van dolga. Ez az igazi dolog. Ez valóban csodásnak tűnhet, hatalmas értéke van. Ahogy megnézem, amikor megosztok veletek információt, amit találok kutatóktól mindenhonnan a világból, amikor megvan a kapcsolat a fizikai dolgok között, a dupla vak teszteken keresztül, és mutatja az eredményt, az igazán elbűvölő. Ebből
Az információból megalkotok egy infobuszot. Máshol, ha látok valamit, itt van egy összetevő, lehet egy gyógynövény, lehet egy vitamin, ásványanyag, vagy mindezeknek a kombinációja. Fogom ennek az energetikai formáját, és a limbikárba összetevőként alkalmazom. Ennek az energia lenyomatát mutatja, és ezt tudjuk használni. Minden, ami található a természetben, bármi, teljesen mindegy, hogy micsoda, a legalacsonyabb felépítésében energia. Mondták a tudósok, hogy hogy protonok, neutronok, elektronok, ezek még az alatt a szint alatt energia. Tehát a legkisebb szinten, hogyha a legalacsonyabb szintre lebontjuk. Megnézzük az atomokat, protonok, neutronok. A közepén az energia tömeg, ott vannak az elektronok, amik körülöttük forognak. Ott van a lenyomat, kombináció, mindezeknek a különböző méretű tömegeknek. A sűrűség, a sebesség, a számuk ilyen végtelen kombinációkat hozhat létre ilyen energia lenyomatokból. Ez az energia mindig mozog, vibrál. Bármi, ami mozog és vibrál, valamilyen szinten hangot hoz létre. Ez a frekvencia, amit azonosítunk, tehát annak a bizonyos gyógynövénynek a formuláját, mindezek a frekvenciák együtt harmonizálnak a természetben, és egy szimfóniát hoznak létre, a hangok szimfóniáját. Ez értéket képvisel. Még azok a szavak, amelyeket kiejtünk, hogyha kedvesek, szeretetteljesek, vagy félelemkeltőek, gyűlölettel mindegyiknek megvan a saját maga energia lenyomata. Minden a világban ezen alapul, ezen az energián. Minden hang és fény ezekből épül fel. Szóval a tudósok megtanulták, hogyan mérjék, hogyan azonosítsák, és amit mi csinálunk itt a limbikárban, hogy fogjuk ezt az információt, és egy könyvtárba rakjuk, ott vannak az értékek, és a technológia arra jött létre, hogy kapcsolatba lépjen az okosabbik feleddel, és ennek segítségével azonosítja a könyvtárból azokat a dolgokat, amelyekre neked személy szerint szükséged van. Vagy ha van egy problémád, akkor melyik formula működhet jól számodra, és akkor ezt bekapcsolod, és érzed ennek az értékét. Amiről ma beszélünk, valójában a témánk, amit szerettem volna megosztani veletek, tényleg nagyon fontos, és kapcsolódik ehhez a beszélgetéshez. Megalkottam nektek egy új tehát ilyen gombaellenes formulát. Ez ott van a hírlevelem végén, azért, mert azért dupláztam meg a múlt hetihez képest, mert találtam egy olyan terméket egy kutatásban, és rájöttem, hogy kétszer, tehát hogy van benne egy olyan összetevő, amivel ki kellett, hogy egészítsem.
Megrendeltem fizikai formában is, mindjárt elmondom, hogy hogy használom. Rettentő jó eredményeim vannak. Tudjátok, az érték, amit látok a limbikárban, az egyik legnagyobb, az a képesség, hogy adja nekünk a hiányzó információt, ami az energiameződ hiányol. Az energiameződ az valójában az, aki te magad vagy. Hogyha elvesszük a DNS láncot az emberből, és megnézzük, hogy az áramló energiánkat, azok vagyunk mi. A tudatalaptunk, az hozzá van kapcsolva ehhez az egyedi energiaformához. Ebben a fizikai formában élünk. Az energiaforma kibillenhet az egyensúlyából, és idők során betegséget hoz létre. Azt manifestál. A legalacsonyabb kreáció, a kvantum világban történik ez. Harmonikus energia lenyomatok együtt a teljes formulával egy szimfóniát, energiaszimfóniát hoznak létre. Itt van a képesség az ősi intelligenciánkkal, hogy ezt a hangmintát megtegyük, és az ősi intelligenciánk tudja, hogy mire van szükségünk. Ez egy csodálatos képesség. Használjátok megfelelőképpen. Mindannyiunknak van tapasztalata, nekem is megvan a sajátom. Itt a téma, a mai, amiről beszélünk, az az 5 testi jel, ami a tápanyag hiányra utal. Mielőtt ezt elkezdem, nagyon eltelt az idő. Tudjátok, ismeritek sokan Baxtert, a múlt vasárnap itt hagyott bennünket. Azért mondom ezt, és azért tettem a fényképét a hírlevelem végére. Nagyon, nagyon aranyos kiskutya, 17 és fél évig élt velünk. Miért ilyen fontos ez? Azért, mert a testvére, egy lánykutya, majdnem ugyanaz, ugyanúgy az egyik rokonunkkal élt, nagyon jó helyen volt, jól kezelték, jól tartották. 4,5 évvel korábban halt meg az a kutyus, mint Baxter. Mi a különbség között a két kutyus között? Ugyanaz a faj. Mind a kettőt nagy szeretettel nevelték, jó egészség, jó étrend, fizikai mozgás. Az egyedüli különbség, amit az én kutyám Baxter megtapasztalt, hogy neki volt egy technológia, amit használt, a PET program a limbikárban. 2 hetente, néha gyakrabban küldtem neki energiainformációt, amiben a kicsi lénye, a kicsi lelke szükségeltetett. És tápanyagokkal, méregtelenítővel, emésztés, ezekkel a programokkal. Ez idő alatt nagyon-nagyon hiszem, hogy ez a különbség nagyon-nagyon jelentősen megnövelte az életét, mint a testvéréhez képest. Ő megkapta a hiányzó energiát, azokat a hiányzó összetevőket, amiket a testvére nem kaphatott meg. Pedig ugyanolyan jó helyen nőttek, nevelkedtek és tartották őket. Szóval itt vannak ezek az összekapcsolódások, hogy a limbikát az én véleményem szerint mindenki meg kellene ismerje. Tehát az 5 testi jele a tápanyag hiánynak, ez a mai témánk egyébként. Miért fontos ez? Szeretném, hogyha megnéznétek, elolvasnátok a hírlevelem végén. Nagyon hosszú.
hosszú ajánlás tanulmányokból, nagyon részletesen, de a végén mi is a különbség? A különbség az az, pont ahogy dr. Linus Pauling mondta, ha hiányod van bármilyen vitamin ásványanyagból, idők során a fizikai szervezeted biztos, hogy mindig betegséget fog létrehozni ezáltal, emiatt. Megosztottam veletek sokszor a jelentőségét ennek. Például a tanulmány, amit láttok, ott van a végén a hírlevelemnek, az 5 testi jel a tápanyaghiánynak. Mindegyiket végignézhetjük. Értékeli azokat a dolgokat, mint például a szem, az izmok, az izületek, a fogak és íny, a száj. Ezek azok a területek, amiken láthatjuk, hogyha szenved a szervezetünk valamiből. A haj szintén, a bőr, a köröm, és még az érzelmi egészség is mutatja a jelét annak, hogy különböző hiányokban szenvedünk. Ezek az orvosok, akik ezek mögött, a kutatások mögött állnak, idők során rájöttek arra, hogy vannak bizonyos tápanyagok, amelyekre a szervezetnek szüksége van mindegyik terület számára. A bőröd, a jó érzelmek, a köröm, a bőr, a belső szervek, mindegyiknek szüksége van dolgokra, tápanyagokra, ásványanyagokra, vitaminokra. Hogyha nincs meg mindegyik, vagy a megfelelő, akkor az a betegség, vagy az a tünet létre fog jönni. A nyugati orvostudomány megcímkézi, megnevezi ezeket a betegségeket. És így megvan a képességünk, hogy ezt azonosítjuk. Én azt gondolom, hiszem, hogy a limbikárp valószínűleg a legjobb eszköz, ami segít nekünk ezeken a területeken. Mert amikor először is a tápanyagok, ásványanyagok és ilyenek nem találják az útjukat a fiziológiai téren a mitokondriumok felé. Milyen okok miatt? Nem jutnak oda. Ez sokkal rosszabb most, mint mondjuk 50 évvel ezelőtt. És ezek a betegségek, gondoljatok például a rákra, hogy a 70-es évek elején növekedett ez meg, de ma sokkal rosszabb. Sokkal rosszabb most, mint egy pár évvel ezelőtt is. Mert amit sok ember bevisz a szervezetébe, meg amilyen hatásoknak ki van téve, a nyugati orvostudomány, a kormány, valamit beletesznek ételeinkbe, mérgező dolgokat. Van egy csomó per ezzel kapcsolatban. A professzionális orvosok, kormányok, nagy gyógyszergyárak, még egy csomóan nem is tudnak erről. De hamarosan ki fognak derülni az eredmények és az összekapcsolódások bizonyítékai. Amikor megnézzük az egészségügyi dolgozókat, az első dolog, amit csinálnak, hogy megoldják a problémákat, hogyha tudják, hogy mit csináljanak, azok az orvosok, akik erre ki vannak képezve, nem feltétlenül nyugati orvostudományra úgy gyakorlóik, mert ők nem. És mi is ez?
Nem, nem csak, hogy megnézzük a hiányokat, és azt mondjuk, hogy na, akkor szedjed ezt, ez nem így működik. Miért nem működik? Azért, mert a szervezet tele van egy csomó olyan dologgal, ami blokkolja. Hát ugye a méregtelenítésről már többször beszéltem. Arra jöttem rá, hogy az a megfigyelés, amit tettem, az az, hogy az információ energiaformában mindig végigmegy, és az eredményt el tudja érni. És ez azért kell, mert az energia információ formában nem része a fizikai világunknak, ez egy másik. Ez nem fizikai. Ez képes eljutni a személyes mezőnkbe, és visszahozza az egyensúlyt. A fizikai világunkban veszünk vitaminokat, ásványanyagokat, gyógynövényeket, hasonlókat. A szervezetünk ezeknek is az információját használja, ezeknek a fitokémiai anyagoknak az információját. És a végső céljuk, tehát hogy eljussanak a céljukhoz, a sejtekhez, a receptorokhoz, és a sejtekben, a mitokondriumokban van a végcél. Az az utazás végét jelenti. Hogyha eljut a mitokondriumainkhoz, akkor minden rendben van. De hogyha nem, akkor ott a tápanyag hiány. Pont ma hallottam pontos számot, 8500 karcinogén, tehát rákkeltő összetevő van abban az tehát a jelenlegi életünkben, vegyi anyagok, aminek mindannyian ki vagyunk téve. 8500. Nem csoda, hogy ilyen betegek vagyunk. Tudjátok, hogy sokkal rosszabb az emberek egészsége most, mint egy generációval korábban. És akkor mi lesz a gyerekeinkkel? Mi várható a gyerekeink egészségével kapcsolatban? Szeretném, ha tudnátok, mindig van valami jó dolog. Az egyik, az, hogy ugye jó... a medved, orvosi ágyak medved, ez is várható, meg fogja változtatni az egész világot. Most még ez van nekünk, de az új technológia, ez már itt van a kanyarba. Kell, hogy valami történjen, mielőtt realizálódik. Szeretném, ha tudnátok, hogy meg fog jelenni egy pár éven belül. Nagyon-nagyon izgatott vagyok emiatt, az új világ miatt. Szóval egy kicsit ösztönözlek benneteket, egy új technológia, ami ebből született, meg fogja változtatni a világunkat. Amit szeretnék még mondani, hogyha elmennénk a hírlevelem végére, és azt az 5 jelet megnéznénk. Részleteiben ott közöltem. Nagyon nagyszerű anyag. Próbálok felidézni az orvos nevét. De ott van a levélben. Nagyon sok anyagát használom. Nagyon nagyszerű munkát végzett. Ahogy végigmegyünk, és azonosítjuk ezeket a jeleket, és gyógymódokat, mindig van egy tápanyag összetevő. Például erre ezt használjad, arra azt. Például az egyik, amire rájöttem ebből a tanulmányból, az az, hogy korábban ezt nem tudtam, de mindig tanulok. Van egy, tehát hogyha egyensúly probléma van, a tápanyag, ami emiatt a biotin a felelős, mármint a biotin hiánya, a B7 vitamin. Tehát, hogyha ilyen problémád van, amit én tennék, fizikai módon is használnám, és bekapcsolnám az energiainformációs formáját is. Hogy bizonyos legyek benne, hogy a tápanyag megérkezik a mitokondriumainkhoz.
Tehát az, hogy használják fizikai formában, nem jelenti azt, hogy elviszik a mitokondriumait. Hogy miért? Mert nagyon sok dolog van, ami blokkolja a tápanyag felszívódását. Azonosítottam 11 dolgot ebben a tanulmányban, amit fogtok látni a hírlevelem végén, még többet azonosítanak. Ez gyors áttekintés, visszatekintés. Az ételek tápanyagtartalma, hát az már nem olyan, mint régen. A mikrobiom, az is tönkre van téve. Mindig ez történik. Antibiotikumok által például. Toxinok blokkolják a receptorainkat. Ez nagy probléma. A paraziták élnek bennünk, és ezt ők is akadályozzák, hogy a tápanyag eljusson a szervezet végcéljához, mint a mitokondriumainkhoz. Aztán van ez a tápanyagverseny, hogyha valamilyen ételeket együtt eszel, akkor ilyen verseny van, hogy ki jut először oda, mert azután blokkolja a többi. Aztán, ha nem megfelelő étrendet követő. Például a kolin, egy egész tanulmány van a kolinról, hogy milyen nagy szükség van rá a B-vitamin beépülésére. Aztán vannak genetikai okok is, amiért a B-vitamin nem tud beépülni, vagy felszívódni. Ez nem azt jelenti, hogy szedjél többet, de használod a limbikárkat. Aztán a cukor blokkol tápanyagokat. Akkor hasznos a cink és a glutation használata. Aztán van úgy, hogy nem érzek semmiféle eredményt, akkor nézd meg az étrendedet. Valami blokkolja. Mit is tanultam meg egy évvel ezelőtt? Acetil-L-karnitin, N-acetil-karnitin. Hogyha nincs ez meg, akkor nem jut el a mitokondriumainkhoz a tápanyag. Tehát az N-acetil-karnitin is mindig kell, hogy fusson. Tehát a magoknak, meg ezeknek a zöld növényeknek is megvan a maguk szerepük. Aztán a cink, magnézium, D-vitamin, tehát meg kell, hogy adjuk a szervezetnek azt, amire szüksége van. Ezek a dolgok, amikkel meg tudjuk oldani a problémát. Nem kell szakértőnek lennünk, csak meg kell érteni, hogy hogyan működnek a dolgok. És aztán itt van a technológia, a limbikár. Tehát, hogyha van egy problémád, akkor tudnod kell, hogy ha hangmintát adsz, akkor az ki fog derülni, hogy mi okozza. A fizikai dolog, hát hogyha könnyű hozzájutni és nem drága, akkor érdemes azt is egy-kettőt beszerezni. De mindig az információs energiaformát oda kell adni. Azt, ami az ősi intelligenciánk által ki van jelölve a magas százalékokon. Ott a képesség, hogy ezt tudjuk használni. Aztán a káros sugárzások kivédését. Ez is milyen nagyszerű, hogy tudjuk használni. Tehát igen, azt is mindig kell futtatni, hogy a káros sugárzásokat távol tartsuk magunkból. Aztán van még egy másik, tehát egy új fogyókúrás formulát is megosztottam, egy olyan étrenddel kapcsolatban, amit nemrégiben olvastam. Különböző dolgok vannak, amiket érdemes kipróbálni. Ennek a technológiának a célja nem az, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, vagy ilyesmi. Hanem az, hogy az életminőségünket javítsa. És valóban hiszem, hogy ez a képessége nagyon-nagyon megvan. Hogyan tudja javítani az életminőségünket? 10 évig szenvedtem aszmától, és nincs, elment. Azért tűnt el, mert azok a dolgok, amelyeket megkaptam, amelyek eljutottak hozzám a limbikár segítségével,
Tehát megkaptam azt, aminek a hiányától szenvedtem, amihez nem tudtam hozzájutni. Hát ez mekkora nagy dolog már, hogy 4 éve nem szenvedek az asztmatüneteitől. 10 év után. Eltűnt. Lejárt az időnk. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok ma este velünk. Akkor találkozzunk jövő szerdán is. Hívjátok meg a barátaitokat. Legyen csodás hetetek. Sziasztok! Thank you so much, Ron.